Ez az Evagurumi egy horgolt játékoldal oktató videója, ahol most az amigurumi gömbnek a fogyasztását fogom megmutatni. Az előző videóban megmutattam a mágikus kört, a szaporítást, itt haladtunk egyenesen. Tehát most ott tartunk a mintába, hogy jön a 17. sor, amikor 6 rövid pálca után fogyasztunk, és ezt ismételjük 6-szor, így lesz majd 42 szemünk. Ugye a jelölőt azt én nem folytattam az egyenes soroknál, mert hogy innen tudom könnyen leszámolni azt, hogy hány sornál tartok. Itt van az utolsó szaporítás. És akkor innen tudom, hogy ez volt a 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ilyenkor végigvezetem, hogy itt van a sor eleje. Tehát, hogyha vezettem volna ezt a jelölő szálat, akkor itt lett volna a sor eleje. Ilyenkor ezt a jelölőt ide áthúzzuk, és a fogyasztás alatt szintén megint minden sorban, hogy tudjuk, hogy hol a sor eleje, használni fogjuk a jelölőt. Én már ugye közben tovább horgoltam, azt látjuk, hogy most van, azt mondja, hogy 1, 2, 3 rövid pálca, tehát most jön a 6 rövid pálca fogyaszt. 3, 4, 5, 6, és most következik az úgynevezett láthatatlan fogyasztás, mert hogy az amigurumiba azt használjuk. Ugye a sima fogyasztás az úgy néz neki, hogy áthúzom ezen a szemen, meg áthúzom a következő szemen, és a 3-at horgolnám le egyszerre. Hát ez bizony eléggé látszik. Ehelyett használjuk a láthatatlan fogyasztást, ami úgy néz ki, hogy ugye van ez a láncszem sorunk, így a szemnek a teteje, és ennek az első szálába öltünk egyszer, meg a másiknál is beleöltök ebbe, tehát a kettőbe egyszerre, ezen áthúzom a fonalat, ugyanúgy 2 darab van, és áthúztam. És akkor lett egy nagyon szép szemem, tehát 2-t összeöltöttem, de szinte alig látszik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, és most következik megint egy fogyasztás. Ugye, tehát mutatom jól, közelről. 1, így áthúzzuk. Jó, megint jön a 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, fogyasztás, és ezt így ismételjük körbe, míg a sor elejére nem érünk, majd utána következik az 5 rövid pálca fogyasztás. Most a videót lekapcsolom, és majd visszatérek ide az utolsó soroknál a fogyasztást, hogy hogyan működik. Jó, elértem a sor végére, ez volt a 6x fogyaszt. Áthajtjuk a jelölőt megint. Most jön az 5 rövid pálca fogyaszt, tehát 5x fogyaszt. 1, 2, 3, 4. Hoppá, beakadt. 4. 5. Fogyaszt. 1, 2, 3, 4, 5. Fogyaszt. 1. Jó, visszatérek majd nem soká. Jó, tehát eljutottunk most odáig, hogy 3x fogyaszt, tehát ennél a sornál tartok. Most már a gömbünket ki kell tömni, mert elég kicsi itt a nyílás, úgyhogy most ezt megtesszük, jó. Leginkább úgy szoktam, ugye, hogy ezt egy hosszabbra hagyom, hogy véletlenül se tudjon lefejtődni. és akkor elkezdjük szépen ezzel a szilikonizált poliészter golyó a hivatalos neve egyébként.
Van, aki IKEA vagy JISK párnát szokott használni, abban is hasonló töltet van, vagy lehet, hogy ugyanez, bár szerintem különböző párnákban különböző minőségű, nem biztos, hogy mindegyik szilikonizált, mert ezek a kis golyószerű dolgok biztosítják azt, hogy ez utána ne álljon össze egy csomóvá, mert nekem volt olyan párnám, ami sajnos összeállt. Lehet, hogy a mostani párnákban már ez a jobb fajta van, azt én nem tudom, de azt én tudom, hogy ha már ennyit horgolok, akkor valami olyannal szeretném kitömni, ami hosszú távon is megtartja a formáját. Minél nagyobb kiszerelésbe vásárolja ezt valaki, egyébként annál olcsóbb, és hát némely helyen azért elég drágán árulják ezeket a kis félkilós csomagokat. Tehát, hogyha valaki már elkezdett, és azt mondja, hogy szeretne amigurumit horgolni többet, akkor érdemes a nagyobb kiszerelést venni. Addig meg hát nyilván a kisebb csomag is elég. Ezt jól megtömjük, nem kell kőkeményre egyébként, de ez például még puha. Tehát, mert azt tapasztaltam, hogy egy kicsit összeesik valahogy ez a töltet, tehát hogy amit közepesen keményre tömtem, azután majdnem, hogy puhává válik, tehát ezt is vegyük bele a számításba, amikor egy ilyet csinálunk, de nyilván egy kőkemény figurát nem szívesen fog a gyerek magához ölelni, kivéve a polip, mert annak a fejét tényleg jó keményre kell tömni, mert ott inkább a csápok kapnak szerepet. Jó, tehát amikor ez így megvan, akkor még esetleg ollóval lehet tömöríteni. Kisebb helyeken egyébként az ollóval szoktam tömködni be, vagy a horgolótűvel, tehát bármilyen eszközt így mindenki találhatja, hogy neki melyik a szimpatikusabb. Így ilyenkor így egymásba mennek ezek a szálak, és kevésbé fog itt kilógni nekünk, mert most még ugye horgolunk, befejezzük még a horgolást, csak a kisebb lukon már nehezebb ezt a nagyobb mennyiséget beletömni. A szálvezetés látjátok, hogy itt megy továbbra is. Most már azért nem fogom a szálat vezetni, mert körülbelül fogom tudni, ahogy számolom, hogy mikor értem a sornak az elejére, mert itt most már kezd majd útba lenni a szál, viszont a fehér szál majd mutatja azt, hogy hol van a sorom vége körülbelül. Én itt már 3-at tekerek, mert itt valamiért már feszesebben kell tartani a fonalat. Most következik tehát a 2 rövid pálca fogyasztás. Azt mondja, hogy 1, 2, nem olyan egyszerű ezt még így első alkalommal ezt a fonalat is tartani, azért is mutatom meg inkább, jó, hogy hogyan. Azt mondja, hogy 1 rövid pálca, 2 rövid pálca fogyasztás. Néztem, hogy megy a videó. Megy. Jó. 1 rövid pálca. 2 rövid pálca. Hát, egy picit nagyítok, csak akkor ugye nagyobb az esély, hogy hamarabb ki fogok futni a képernyőből. Az meg rémidegesítő egyébként, viszont az, hogy jól lássátok, hogy mit csinálok, az meg a közeli lenne a jó. 1 rövid pálca, 2 rövid pálca fogyaszt, 1 rövid pálca, 2 rövid pálca. Hát ezt így mondja az ember magában, amikor már ilyenek vannak, hogy már nem annyira látni. Olyan még egy fogyasztás, azt mondja, hogy 1 rövid pálca, 2 rövid pálca, és a fogyasztás. Jó. Most következik az 1 rövid pálca fogyasztás. Na, ilyenkor még lehet tömni, ha úgy gondoljuk, hogy kevés volt, ezen a kis lukon még valamennyit be lehet tömködni. Ilyenkor már viszont tényleg csak az ollóval tudjuk szinte. Jó, mert ilyenkor bele tudjuk a szálak közé tolni, és akkor ott is marad. Jó, így. Most jön még az 1 rövid pálca fogyaszt. 1 rövid pálca fogyaszt. Jó, tehát
Tehát azt mondja, hogy egy rövid pálca fogyaszt. Egy rövid pálca. És azért teszem ide mögé az ujjamat, ugye, hogy egyébként beleöltenék a tömítőanyagba, és azt nem akarom áthúzni így a lukon. Egy rövid pálca fogyaszt. Egy rövid pálca. Kihagytunk egy szemet? Nem. Egy rövid pálca, itt már kicsi a luk. Fogyaszt. Egy rövid pálca. Azt megnézzük, hogy hány szemnél tartunk, ilyenkor le tudjuk ellenőrizni, mert ugye 12-nél tartunk, akkor már mindegyik szemet fogyasztjuk, tehát ez az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 12. Tehát most már következik a minden szemet fogyasztunk. Nekem ez egyszerűbb, hogyha én ezt itt közbe fogom, de persze mindenkinek ahogy kézre esik. Itt már nagyon kicsi a hely, tehát nem olyan egyszerű ezt. Na, még egyszer. Valahogy nem sikerült jól elkapnom. Egy. Én itt most már befejezem, ez csak 5 fogyasztás volt, de tudom, hogy egyébként meg akkor csúcsos lesz. Na, ilyenkor következik az, hogy már elvághatjuk a fonalat, és ezen áthúzzuk. És a befejezést megmutatom, az nagyon egyszerű lesz, tudni illik. Megnézzük az utolsó szemet itt. Ezen húztam át, tehát ez van előtte. Szintén csak az első szálba áthúzzuk. Minden számnak az első szálán, mint amikor fogyasztunk, ugye azon áthúzom a fonalat, és akkor végén össze fogjuk húzni. Ezen már megvolt, most ez jött. Jó, és akkor így szépen összehúztuk. Ezt most ugye rögzíteni kell ezt egy csomóval. Na, tehát behúztuk. Én úgy szoktam, hogy innen bedugom ide, itt áthúzom, kijjebb kijövök. Beigazgatom, hogy csak persze itt egy szálat kihúztam. Jó, tehát beigazgatjuk. És akkor itt, ahol egyébként amúgy is a fogyasztás miatt egy kicsit lékacsósabb, ide kötünk egy csomót, meghúzzuk erősen, áthúzzuk a fonalat valahová máshová innen. Jó, én szeretem elég biztosra csinálni, majdnem mindig 2 csomót csinálok. Sajnos kijött közben a fonal, és majd megpróbáljuk levágni. És akkor ezt a fonalat így elvezetjük belül, még a maradék fonalat. Nem sikerült. Próbáljuk meg itt.
itt behúzzuk, jó? És akkor itt most már el lehet vágni. Jó, le lehet vágni ezeket a véletlenül kihúzott belső szálakat. És most már nincs szükség a jelölőre, úgyhogy ezt is így simán kihúzzuk. Na, hát akkor itt szépen formásítjuk, a tömítést megpróbáljuk egy kicsit eligazgatni. Úgyhogy megszületett a másik gömb. Jó, ez a zárás, és ez a kezdés. Igen, hát így. Hát kellemes horgolás nektek, sziasztok!